Ne vőd többet a másét. Itt neked minden a másé. De nem adták vissza, mert pucéra járatták. Hogy hívnak? A nagysága Árvácskának hívtak. Oda. Tátika. Bácsika, Jézuska szereti a virágot? Azért! Tessék megmondani édesanyámnak, itt vagyok a Zsabamárián. Kinek mondjuk meg? Édesanyámnak. Édesanyám engem régóta keres, csak nem talál. Azt úgy tessék megmondani. Édesanyám! Engem szeret a kenbarna lánya, ripítsön be a fatyomba, gyere rózsám a kocsimba. Ripítsön be a fatyomba, gyere rózsám a kocsimba.